Cipőről azt kell tudni, hogy egy elegáns férfinek a ruházatához annyira hozzátartozik a jó megjelenéséhez egy nagyon szép cipő, mert hogyha a cipő nem szép, az öltözék hiába csodálatos színkompozícióban, anyagban, ha a cipő nem szép, akkor az egész dőlt. Az egész összeomlik, és egyszerűen rossz látvány, akin a cipő nem szép. Na most a cipők általában többféle anyagból készülnek, főleg borjúbőrből, az a jellegzetessége, hogy van cápabőrből, van velúrból, van struszból, vannak különböző kombinációk, és hát azt kell tudni, hogy egy elegáns úrnak legalább egy fél tucat cipőjének kell, hogy legyen a ruhatárában, legalább 6 darab cipőnek, és az igazi elegáns bőrcipőket pihentetni is kell, úgyhogy minden nap nem szabad felvenni. Ez úgy van, hogy általában ezt a szabály is úgy írja, hogy legalább 6-7 pár cipőnek kell lenni, és minden napra új cipőt kell felvenni. Persze, ha az embernek nagyon széles és cizellált a ruhatára, akkor ennél sokkal több cipőre van szükség, mert van tél-nyár. Úgyhogy a téli időszakokban természetesen használhatók a gumitalpú cipők is, de az nagyon fontos szabály a klasszikus öltözködésben, hogy elegáns öltönyhöz nyakkendővel puha talpú cipőt nem hordunk semmiképpen. Az megint az öltözködés szabályának egy ütközője. Úgyhogy nagyon fontos még azt tudni a cipőkről, hogy nem elég egy cipőt magas áron megvásárolni, egy drága bőrcipőt, hanem azt viselni is és kezelni is tudni kell. Azt szeretni kell, úgyhogy a szép cipőt azt szinte minden viselés után portalanítani, átpucolni bokszal, áttörölni rongyal, szóval azzal foglalkozni kell. És mondom, legfontosabb az, hogy pihentetni kell. Az elegáns férfi cipőnél az nagyon fontos, hogy viselés után egy sámfát teszünk bele, és ezzel rögzítjük a cipőnek a tartóságát. Kisimítjuk, és még télen, hát ez nagyon nehéz ilyet beszerezni, de remélem majd Magyarországon is lehet kapni, egy úgynevezett kalucsnit, ami a téli hónapokban, ha az ember ráhúzza, akkor a savas, havas, latyakos időkben megvédi a drága bőrcipőnek az állagát. A divatban és az eleganciában az is nagyon szembetűnő, hogyha valaki olyan cizelláltan viseli a cipőjét, hogy megfelelő övet hord hozzá, ami ugyanabból a színből. Természetesen, ha ugyanabból az anyagból van, a velúrhoz párosítunk, a bőrt a bőrhöz, az mindig egy nagyon esztétikus külsőt mutat. Még ezt lehet fokozni természetesen azzal is, hogy ehhez az együtteshez még megfelelő táskaszint is választunk. A férfi cipőnek egy nagyon fontos kiegészítője az okni, ami természetesen a lábon találkozik a cipővel, és az nagyon fontos, hogy azt tudom javasolni, hogy mindenképpen térdzoknit, térdharisnyát hordjunk az elegáns bőrcipőhöz, mert az nagyon szembetűnő, hogyha valakinek kivillan a szőrös fehér lába. A cipő és az okni találkozása az mindenképpen a színben is harmonizáljon. Ne hordjunk olyan zoknit a cipőhöz, ami nagyon elütő. És mivel a elegáns öltönyökhöz puha talpú cipőt nem hordunk, így azt tudom mondani, hogy természetesen sportos viseletekhez, a bebújós cipőkhöz megengedhető az okni nélküliség, de ott is javaslom esetleg, vannak az úgynevezett titokzoknik, amik nagyon praktikusak, és a lábizzadása és a cipő találkozását egy kicsit kímélik.